Szia! Gyere, csak fáradj. Szia! Szia, Szomorú Miklós. Müller Klaudia, szia. Üdvözöllek a kertemben. Hát köszönjük szépen, hogy itt lehetünk, ugye Piliszen kereszten, ebben a gyönyörű szép környezetben, ebben a gyönyörű kertben. Köszönjük szépen. Én köszönöm, és hát ugye még nagyon tavaszias a kép, hiszen itt mondjuk 400 méteren vagyunk a Pilis és a Visegrádi hegység völgyében. Itt húzódik ez egy gyönyörű falu. És még nagyon kora tavaszias a képe, hiszen még a húsvétkor is havazott, tehát jó hideg volt, de azért most már kezdi mutatni magát, jönnek a tulipánok, nárciszok, kezdenek hajtani az évelők is, úgyhogy most már azért itt a tavasz megállíthatatlanul. Még mielőtt jobban felfedeznénk ezt a mesés birodalmat, bár azért nagyon sokan ismernek téged, ugye közösségi oldalakról, YouTube csatornáról is, kicsit ezért mesélj magadról, honnan is indultad a pályafutásod? Igen, hát én 2003-ban végeztem a Kertészeti Egyetemen, úgyhogy pont most van a 20 éves évfordulón, majd lesz osztálytalálkozónk, és én okleveles kertészmérnökként végeztem. Management és marketing szakirányon ott írtam térségfejlesztésből a diplomámat, az is egy nagyon érdekes téma volt, hogy mennyire fontos az épített környezetünk, a fák, a parkok, a növények, milyen hatással vannak az ott lakók, úgyhogy nagyon érdekes volt az is. Meg hát ezt tudom magamról is, hogy ránk is óriási hatással van, és ezért szerettem volna én is magamnak, ha végre van egy kertesházam, akkor egy gyönyörű kertet, ne csak egy ilyen raktárnak használjam, mint sajnos sokan, hanem az tényleg legyen olyan, hogy egy környezetnek is kedvező, tehát a madaraknak, állatoknak is kedvezünk vele, de magunknak is szép és jót teszünk vele, úgyhogy ez volt a fő csapásvonal. És hát a diplomamunkám megírás után, vagy az egyetem elvégzése után én elkezdtem kertépítők mellett dolgozni, akkor még csak mint kis segéd, és ott beletanultam, mert megszerettem, és akkor én csináltam egy saját céget, és onnantól kezdve pedig én is építettem, vállaltam kertépítést, aztán volt benne egy kis angliai kitérő is, hát ott fertőzöttem meg igazán, a tényleg nagyon-nagyon magas szinten van a kertépítés, meg a növényekhez való hozzáállás. És amikor hazajöttem, akkor úgy gondoltam, hogy ezt szeretném itthon is meghonosítani, hogy ne csak arra használjuk tényleg a kertet, hogy ezzel gond van, és nincs is kedvem kimenni, meg csináljuk meg, mert van kertünk, hanem ezt örömmel csináljuk, de úgy, hogy tényleg a környezetnek is kedvezzünk ezzel. És hát ahogy látszik, sikerült is meghonosítanod ezt itthon. Igen. Kicsit akkor kérlek szépen mutasd be a kertet. Igen, akkor gyere, megmutatom, rendben. Előre engedlek. Köszönöm szépen! És akkor itt egyébként ez is fontos volt, célkitűzés, hogy itt az elején egy kis vékony ösvény vezessen be. Ez nyáron ugye sokkal magasabb, tehát itt az évelők látszanak a támasztékból is, hogy jócskán magasra megnőnek, hogy ilyen kis zegzugos ösvényen jussunk be, és aztán tágul ki majd a tér, és így a panorámába beleépítette magát az egész kertet. És hát mint ez a cottage gardennek a jellemzője, nagyon sok évelőm van, nagyon sok rózsa, levendula, hortenzia, tehát nagyon sok virágos növény, de azért van egy nagy örökzöld és cseri és váza is a kertnek. Hány fajta vagy hányféle növényed van, azt tudod? Egyébként nem nagy kert, 800 négyzetméter egyelőre, de kicsit bővülök most, de maga ez a díszkert rész, ez 800 négyzetméter. És hát ezen nagyjából olyan 5000 növényen van, ez persze nem mind különböző faj, de egy nagy gyűjtemény. Hát úgy is válogattam össze, hogy aki ide jön mondjuk májusban, júniusban, vagy szeptemberben, októberben, mindig más lásson. Ezek szépen egymást váltják, tehát nincs egy nagy csúcsa, jó azért van, de nincs egy olyan nagy csúcsa, hogy na csak júniusban szép, hanem folyamatosan virágzik valami, és egymásra váltva szépen virágoznak egészen őszig. És honnan szerzed be ezeket a növényeket, vagy kertészetbe, vagy esetleg külföldön is vannak? Igen, hát az elején, mikor elkezdtem, még nem volt ekkora évelő kínálat, mint most, ami van. Tehát ez egy nagyon jó változás, remélem egy kis telepen van benne. És mostanra viszont már tényleg nagyon jó magyar kertészetek is vannak, jó termelők, úgyhogy most már a zöme az magyarországi, de az elején még bizony volt Hollandia, Belga rendelés, úgyhogy mindig izgalmas volt, hogy hogy érkezik meg, meg mi lesz belőle, de mai napig megvannak, úgyhogy szépen önnek, de az volt a legfontosabb, hogy ezt mindig szem előtt tartom, és mostanában kifejezetten, hogy a megfelelő növényt a megfelelő helyre. Tehát nincsenek azáleák, rododendronok, himalájai kék meg, tehát ami nagyon macerás növény, így hívom őket. Nem kell savanyítani a talajt, nem kell takargatni, nem kell plusz tápokat adni neki. Ami bírják ezt a kemény magyar klímát, azok maradhatnak. Ugye arra kell készülni, hogy itt még mindig van nagyon meleg, száraz nyár. Azért még tél is előfordul itt, és most -13-4 fok volt azért a télen. Úgyhogy erre készülnünk kell, hogy,
hogy a megfelelő növényt a megfelelő helyre válasszunk. Tehát akkor még kicsit így visszakanyarodva, hogy te mikor is költöztél ide, mikor kezdtél el foglalkozni ezzel a kerttel? 10 éve építkeztünk, és most 9 éves a kert, tehát most jön a 9. szezonja. Úgyhogy mindent, amit itt láttok, az mind saját munkám. Egyedül az öntözőrendszerbe segített valaki, egy barátom, de minden más én csinálok, és én tartom fent, tehát itt nincs külön kertés csapat, nem is engednék ide senkit, úgyhogy mindent én csinálok. Persze van automata öntözőrendszer, ez egy nagy segítség, de úgy is alakítottam ki a kertet, hogy ez a lazán öröm kertészkedni, tehát ne kelljen minden nap vele foglalkozni, van egy nagyobb tavaszi előkészítés, a sok meccés, a sok visszavágás, de utána így önmaga el van a kert. Pont ezt akartam kérdezni, hogy így mennyi időt veszel az életedből ez a munka? Ezt nem szokták elhinni, de nagyon-nagyon keveset, tehát nyáron. Ugyan kint vagyok benne, mert szeretek vele foglalkozni, lenyírok egy-egy elnyílt rózsafejet, meg így sétálgatok benne, de minimális munkát a nyáron. A tavaszi 3 hét, amikor sok visszametszés van, ültetgetés, fűszellőztetés, ez mondjuk egy 3 hét úgy több munka, de nyáron heti 1-2 óra munkát ad csak, úgyhogy kevés. És hogyha jól tudom, akkor mások előtt is nyitott, úgymond, valamennyire a kerted, erről mit is kell tudni, hogy kik látogathatnak téged? Bárki, aki növénybarát, meg kertbarát, de persze nem úgy van, hogy itt becsöngetnek és bármikor jöhetnek, ugye ez nem egy arborétum, amikor van egy nyitvatartás, ezeket én hirdetem meg, ezeket a nyitott napokat, akár a Facebookon, vagy van erre egy külön weblapunk, és akkor tudnak jönni, de az sem csak egy olyan, hogy körbeszaladnak, jaj, de szép, csinálom pár fotót, hanem ott is beszélek azért egy jó 2 órát a mulcsozásról, a meccésekről, a komposztálásról, a tudatos növényválasztásról, tehát kicsit ilyen oktatás is, de ezt nem nagyon szigorúan komolyan véve, de egy ilyen kert látogatás azért szépség is, pihenés is, de kis tanulás is egyben. Ugye már így említetted ugye, hogy minden növénynek megvan a helye, akkor nem tudom, például te mi alapján válogatsz, vagy hogyan kell ezt elképzelni, hogy mi a fontos a kert tervezésnél? A legfontosabb az első azért a váznövények, tehát ne a levendulával kezdjük, ne a kis apró évelőkkel, mindenki ezt szeretne, mert azok a legdíszesebbek, meg legszebbek, de a váznövények a nagyon fontosak itt is. Most különösen ilyenkor, mikor nincs itt az a sok-sok évelő, akkor ezek látszanak, tehát az örökzöldek, a fák adják a kert vázát. Tehát úgy, mint egy lakberendezésnél is a nagyobb bútorokkal kezdjük a kertben, ugyanígy kell megtervezni és beültetni először a fákat, a cserjéket, örökzöldeket, és aztán jöhetünk itt sorba a hortenziák, rózsák és aztán az évelőkig. Úgyhogy ez nagyon fontos, de hát ami a legfontosabb mindezek előtt azért a talaj. Hát én mindig ez a mániám, az összes eladásomat ezzel kezdem. Ugyanez a legunalmasabb, úgymond, de erről tudunk a legkevesebbet, hogy erről tanultunk a legkevesebbet, és ezért sokaknak nem sikerül a kert, mert arra fordított a legkevesebb időt. Nem javította fel a talajt, nem dúsított a szerves anyagokkal, és elülteti a növényt, megveszi a kertészetbe, de azt veszi észre, hogy egyre gyengébbek, egyre több betegség jelenik meg, és elmegy a kedve a kertészkedéstől. Úgyhogy ezért kell a talaj élettel foglalkozni, először a talaj feljavításával, és csak aztán a növényekkel. Ez nagyon fontos. Említetted azt, hogy valamikor így elveszi a kedvét az embereknek, hát ezért én is már belefutottam abba, hogy nem élte túl egy-kettő növényem nálad, de azért ez mennyire fordul elő? Persze, hát nem azt mondom, én vagyok a orákulum, és mindent tudok. Nekem is voltak rossz tapasztalataim, de azért a nagy zöme azért megmarad a növényeknek. Itt nagyon fontos a tudatosság. Tehát itt jött be az, hogy nem választok olyan növényeket, amik nem szeretik ezt a... Itt is azért tavaly nyár, sőt az egész ősz, a tél és a tavasz és az egész nyár nagyon száraz volt. Ugye szenvedett az egész pilis, kiszáradtak a patakok is, a nagy fák is. Hát azt egy kis dísznövény, az meg aztán pláne szenvedett ettől. Tehát itt nagyon fontos az, hogy tudatosan azokat keressük, amik szárazságtűrőek, de télállóak is, de közben rovarbarátok is, úgyhogy szerencsére még azért van erre rengeteg ilyen növényünk, de ehhez kell egy listát írni, és azt szerint menni a kertészetbe, és egy ilyen veszőparipámon ne úgy menjünk a kertészetbe, hogy jaj, de szép, ez is, ezt is akarom, azt is akarom, hanem egy listával menjünk, és tudatosan vásároljunk be. És azt most lehet, hogy kicsit ilyen nehéz vagy kiborító kérdés lesz, de te mit gondolsz, hogy csak a kertészetben vásároljunk, vagy kisebb üzletekben, boltokban is lehet venni növényeket? Én azt, persze, abszolút. Nekem is volt régebben egy virágüzletem, és most már nincs meg, tehát nem azért mondom, de aki szereti a növényeket, és azon látszik egy virágüzleten is, vagy egy kis kertészetben, hogy az úgy van kitéve, úgy van ápolva, ott abszolút nyugodtan lehet vásárolni.
Én inkább ezeket a nagy barkácsáruházak, meg az élelmiszer voltam, amikor oda van téve a húspult mellé a növény, hát azokat ki tudja, mióta van ott, mennyit volt a raktárban, milyen gyökérrendszer van, hogy ápolták, azért ott azt nagyon hozzáértő szem kell hozzá. Én azt szoktam mondani, élelmiszerboltba élelmiszert vegyünk, a növényeket termelőktől, kertészletekből, virágboltokból vegyük. Ők, mi szeretjük a növényeket, és mi mindig arra figyelünk. Élelmiszerboltban azért arra nem nagyon figyelnek, hogy most ott milyen fényviszonyok vannak, megöntözték-e, megy rá a hűtőnek a kivezetője, és ott kapja a száraz, meleg levegőt, úgyhogy nyugodtan virágboltokban abszolút lehet. De én is, amikor megyek, járom az országot, mindig megállok minden kis kertészetben, és biztos, hogy egy-két növényt veszek. Ez abszolút jó bevásárlási pontok. És hát, hogy én most itt körbenézek a kertedben, ez tényleg nagyon sok zöld évelő növény van. Most egy kicsit ezért segítsünk a kezdő kertészeknek, melyik a legigénytelenebb növény, ami most itt van jelenleg? Egyébként nagyon jók, ha már nagyon sokan szeretnének örökzöldeket, hogy takarjon a szomszéd felől, mert hogy átnézés, nézeget és egyebek. És abban is sokan hibát követnek el, hogy egyfajta növényből készítik a sövényt. Ugye ez is most gyakori hiba, hogy például, ha ide lépünk, itt van ez az arany hamis ciprus, vagy van ez a cédrus, vagy mögött a koralberkenye, vagy babérmegy. Ugye itt sem egy, itt is sövény van, de nem egy masszív, egy babérmegy sövény van, vagy egy leilan ciprus sövény, hanem sok-sok növényből összeállítva, összeültetve van egy takaró sövény, hogy ne lásson át a szomszéd, vagy én se lássam. Tehát akár ha örökzöldeket veszünk, akkor a babérmegy bizonyos típusai nagyon jók sövénynek, a koralberkenyék, a széles levelő ezüstfák, de a bangitákból is vannak örökzöldek, de akár a cédrus egy nagyon-nagyon szuper növény, bírja a meleget, a szárasságot, de a mínusz 40-et is bírja. Úgyhogy rengeteg szerencsé olyan növény van, amikkel meg lehet alkotni ezt a vázat és a belátásgátlást. És mondjuk a legbonyolultabb, vagy azt honnan lehet fölismerni, hogy egy növény gondos odafigyelést igényel? Általában milyen nagy levelű, puha levele van, nagy virágai, az mind kicsit igényesebb. Meg minél teltebb a szirma, minél fodrosabb, cakkosabb, annál jobban nemesítve van, azok mindig egy kicsit igényesebbek. Akár nekem is a tulipánokban, ha szétnézel, nincsenek ezek a nagyon extra telt szirmú, papagáj, mindenféle tulipánok. Ugyan nagyon szép, de az egy-két évig él csak meg. Ezek itt vannak 10 éve. Soha nem szedem ki, vagy hát 9. Soha nem szedem ki, nincs kiásva, nincs fölszedve. Ugye volt ez a régi mondás, hogy az iskola végén föl kell szedni őket, és az iskola kezdéskor vissza kell ültetni. Na hát én ilyenekkel nem foglalkozom. Én ebben is lusta vagyok. Ezek ott vannak, de ehhez is kell az, hogy ne legyenek ezek a különleges típusok, hanem ezek egyébként Darwin meg Triumph hibridek. Ezek nagyon hosszú életűek, és soha nem szedem föl, és mindig ott vannak. Ezzel, mintha visszagondoltok akár nagymamáink kertjébe, ott is ott voltak a tulipánok, különös az enyém is, én nagymamámnál is, és ő sem szedte föl sose, és ott volt 30 évig. Úgyhogy ebben itt is a tudatosság fontos. És te szoktál esetleg kísérletezni akár azzal, hogy egymás mellé ültetsz két növényt? Persze. És azok mennyire jönnek be, vagy mennyire váltak abszolút, be? Abszolút, hát nagyon jó növénytársításokat, vagy hát remélem, hogy jó növénytársításokat készítek, főleg évelőkből. Ugye a látszáró évelők ezek azok, amik, tehát az egynyáriak azok, amit a petúnia, a büdöske, a pillangóvirág, a kozmosz, rézvirág, ezeket elvetjük, kinő, virágzik és elpusztul. Ez egy szezonig vannak. Ezek a látszáró évelők, ezek viszont minden évben újra jönnek. Tehát az a jó, hogy egy kicsit drágábbak az elején, viszont 10-20-50-60 évig ott vannak az adott helyen. Tehát sokkal környezettudatosabb, mert nem kell minden évben megvenni. Ez a kertészeteknek nem olyan jó hír, de ezeket remekül lehet társítani. És arra is figyelek, hogy hosszan virágzóak legyenek, tehát mint a kerteket is tervezek, és gyakran kérik, hogy legyen pünkösdi rózsa benne. Ami egy gyönyörű virág, de egy hétig virágzik. És azért a 51 hét hetünk van még, vagy oké, csak a nyárat vesszük, akkor még vagy 20 hetünk van, és nem mutat egyáltalán helyett. Ott vannak az ernyős verbinák, a gyertyavirág, a gaura, az echinácea, a kasvirág, ezek hónapokon át nyílnak. Tehát én ezeket szeretem így vegyíteni. Nagyon sok díszfűfélén van, ezek is extrém szárazságtűvek, nagyon jól mutatnak ezekkel az évelőkkel, úgyhogy jó sok van. Ugye mondtad már, hogy 9 éve építed, szépíted a kertedet. Mennyiben változott ez az utóbbi évek alatt, illetve még milyen változások várnak itt rá? Hát mink ez a őskert így, ebben már nagy változás nem lesz. Ugye megvannak a váznövények, a fák, az örökzöldek, a sok-sok évelő. Itt esetleg, ha valami kipusztul, vagy nem úgy sikerül, abban kis cserebelédés van, de túl nagy változás itt már nem lesz.
Itt most vásároltam a kert végében egy nagyobb területet, és annak a kiépítése zajlik, úgy ott most kiélhetem a mániáimat, hogy abból ott nagy változások lesznek. Itt már olyan óriási változást nem tervezek. És melyik a kedvenc részed itt a kertben? Szokták kérdezni, melyik a kedvenc virágom, és melyik a kedvenc részem? Hát mindig, ahol vagyok egy. De azért nagyon szeretem az ülőhelyeket, akár egy kis pad, vagy a terasz, vagy van egy kis téli kert, vagy ott hátul egy kis, úgy hívom, egy kis olasz terasz. Tehát ezt mindegyiket nagyon szeretem, mert tényleg jól, sőt, arra is kell használni a kertet, hogy üldögéljünk benne, nem csak a munkát látni. Mint a gyerekkoromban mindig az volt, kapálni kell, öntözni kell, ásni kell, mindig ez a munka, munka, munka. Én azért szeretek leülni, hallgatni a madarakat, figyelni őket, most is egy kis cinke ott fészkel és hordja be a mohát. Tehát ez nagyon jól figyelni, kis ilyen meditáció. Úgyhogy minden pontra, ahova lehetett ülőhelyeket, úgyhogy nagyon szeretem az összes ilyen ülőhelyet, de talán a terasz és a téli kert, ami a legkedvesebb. Hát akkor nézzük meg a téli kertet. Kis aranyhalakkal. Igen. És ebben sincs semmi víztisztító, csak a növények és a halak, alglevő csigák tartják tisztán. Tehát egyáltalán még bioszereket sem kap ez sem, csak önmagát fenntartja ez a kis tavacska. Hihetetlen. Na és akkor itt van a téli kert. Itt vagyunk akkor most a téli kertedben. Mi is ennek a helynek igazából a funkciója, mire is szolgál ez? Igen, említettem, hogy az egyik kedvenc helyem. És ez azért épült, hogy télen is lehessen csodálni a kertet. Ugyanis még mindig vannak havas időszakok, szép zúzmarás, de mégsem szeret kiülni az ember azért a mínusz 8-10 fokba. Úgyhogy ez direkt azért van nagy üvegfalakkal, hogy mikor rossz idő van kint, vagy hát nem rossz, mert azt is szeretek túrázni akár a havas időben is, de mégsem ülünk ki, akkor innen lehet csodálni a kertet. Meg itt azért vannak olyan szobanövények, amik viszont kint pedig nem maradnának életben. Illetve egy picit most egy kis raktár funkciója is van. Azok a növényeket ide behozom télen, amik nem bírnák kint a kinti hideget. Bár ezeket próbálom redukálni, mert az én derekam se bírja már a kibehurcibálást. De azért egy-egy fuchsia, agapantusz, egy-két ilyen dolog még itt telel. Úgyhogy ez a fő funkciója. És akkor, hogyha jobb időbe köszönt, akkor ők mind ki fognak kerülni a kertbe? Már ami most itt van, ez mind itt marad. A leandereket, agapantuszokat, tehát szerelemvirágokat, ezeket már mind kivittem, tehát most már azok kín vannak, akkor ki is lehet vinni. Ezek most már itt maradnak. Akkor nézzük egy kicsit azt, hogy milyen tavaszi munkák vannak a kertben, melyek a legfontosabb teendők, amit így áprilisban, májusban érdemes elvégeznünk. Hát márciustól elkezdve már lehet a meccést elvégezni. Még mindig nincs késő hozzá, azért az a március, április eleje a legideálisabb a meccésekhez. A látszarévelőket is tövig vissza kell vágni, a rózsákat is alaposan meg kell metszeni. Én úgy szoktam fogalmazni, hogy brutális meccést kell neki, mert aki óvatoskodik és úgy félve metsz, annak nem lesz olyan sok virága, mert a rózsa az új hajtáson virágzik. Tehát aki hagyja elfásodni, mindig csak a tetején lesz pár virág. Úgyhogy én nagyon alaposan, tényleg brutális, ez a legjobb szó rá, nagyon erősen megmetszem. Sok új hajtása lesz és sok virága lesz. De ugyanígy a klematiszok, az iszalagoknál is egy nagyon erős metszés kell. Persze ott vannak különböző típusok, tehát ott azért egy kis utánanézést igényel, de lehet metszeni a gyümölcsfákat, tehát sok ilyen metszés van. Illetve most a fűszellőztetés nagyon aktuális, aki még nem csinálta meg, most még én sem, ugye annyi eső volt, meg hó, meg fagy. Még nem csináltam meg, hogy most az jön a hétvégén, ha száraz idő lesz, szellőztetem a füvet. Ugye a szellőztetés, hogy mi is az, igen. nem amikor az ablakokat kinyitjuk, hanem a tavalyi lehullott nyersedékeket, a télen elszáradt kis fűszálakat kell kikapargatni a fűből. Az elején egy picit rémisztő, de egy-két héten belül sokkal nagyobb növekedést érhetünk el ezzel. Ugye ezért fontos legalább egy évben egyszer szellőztetni a füvet. És kicsit így még a tápanyag pótlásról, te magad ezt hogyan oldod meg, vagy miért fontos ez a növényeknek, miért szükséges? Bár én egy kicsit kakukktojás vagyok, és remélem, hogy egyre többen ilyenek lesznek, mert én nem vásárolok semmilyen tápszert, tehát sem műtrágyát, semmit. Amit használok, a saját magam állítom elő, tehát saját magam készítek komposztot, illetve ezt én még kicsit tovább fejlesztettem, illetve eseményt találtam ki, csak megtanultam másoktól. Az a lényeg, hogy amíg keletkezik a kertben nyesedék, azt mindent összedarabolok, és ahol keletkezett, odadobom.
vagy ősszel, amikor lehullik a levél, azt én nem szedem össze, hanem hogy ott hagyom az ágyásokba. Vagy hogy itt sétálgattunk most, akár lehet, hogy láttad is, konyhai hulladékot, répahéjat, hagymahéjat, mindent dobok ki az ágyásokba. Tehát minden szerves anyag kerül az ágyásokba. Ez egyrészt mulcsként is funkcionál, tehát védi a talajt, másrészt ebből beindul a humuszképződés, komposztálódás, humuszképződés, és tápanyagként is visszajut a talajba. Ezt úgy szoktam megfogalmazni, hogy amint a természet megfigyelésén alapuló kertészkedés, tehát az erdőben is lehullik a levél, letörnek az ágak, oda kakil a szarvas, és azt ott hagyja, senki nem forgatja be, mindenki ott marad az erdőben, és abból szépen humusz képződik, és tápanyag. Ezt kell nekünk a kertbe is otthagyni, nem kipucolni, nem elvinni onnan a sok-sok értékes szerves anyagot, hanem épp hogy otthagyni, és ezt hagyni, hogy talajjá, humusszá alakuljon át. Ha már említetted ezt a muncsolás, meg a háztartási hulladékokat, te ezt hogyan csoportosítanád, vagy nem tudom, én olvastam arról, hogy kávézac, tojásé, ilyesmi, ezeket bárhol fel lehet használni, bármikor, vagy milyen formában? Egy díszkertben abszolút, tehát ezeket nem esszük meg. Akár egyébként vannak olyan kertészek, akik egészen odáig mennek, hogy az emberi kaki és pisi is használható ürülékeknek. Ezt még én nem alkalmazom azért, bár tényleg lehetne. Persze itt azért kell a nitrogén-szén arányra figyelni, tehát egy kis, ennél már több tudatosság, több ismeret szükséges, hogy ez tényleg komposztálódjon, de minden konyhai kerti hulladék mehet ki a kertbe. Tehát tényleg a kávézac, a teafilterek, én is sokat teázom, fogom és dobom ki a teafiltert, úgyhogy van, néha föltekeredik egy-egy bokorra és ott lifek, de ez mind tökéletes komposzt, csak itt erre azért figyelni kell, hogyha valaki nagyon sokat főz, akkor az a sok répahéj, krumplihéj, káposzta, egyebek ne egy helyre menjenek, mert az ott akkor túl sok nitrogén lesz, és akkor nem a bomlás indul el, hanem a rothadás. De ha ott van ez a sok-sok nyesedék, a lehullott levél, a konyhai hulladék, a kávézac, a fahamú, egyébek, akkor ez így rétegezze szépen, hol ide dobom, hol oda, akkor a humuszképződés indul be. Hát ez pici utánanézést igényel, de erről sok videón van, úgyhogy azt érdemes megnézni. De ezt most egy pár percben azért nehéz elmondani, de az a lényeg, hogy minden, ami a kertben vagy a háztartásban keletkezik szerves anyag, az egy tökéletes tápanyag, és ki lehet váltani a sok-sok műtrágyát, ami még egyéb sok bajt is okoznak, és hát rengeteg lehet spórolni. És amit még esetleg lehet, a csalánlé és a fekete nadájtő oldatok, úgyhogy én ezt szoktam csinálni. A csalán az magas nitrogéntartalmú, az jó a fűre, tehát a fűre sem használok egyáltalán műtrágyát, csak saját magam által készített ilyen tápoldatszerűség, tehát az megy a fűre, meg az örökzöldekre, a fekete nadájtőből pedig az magas káliumtartalmú, az kell a virágzóaknak, a termésthozóknak, tehát cukkini, meg paradicsomnak, leandernek, rózsák, meg hortenziák, minden tökéletes tápoldat. És hát most tovább tart elmondani, mint maga a folyamat, amit megcsinálom, és teljesen ingyenes, és egész évre elegendő egy vödörnyi ilyen löcs. Úgyhogy ezeket csinálom, de semmi más ilyen vásárolt műtrágya, tápanyag, azt inkább növényre költöm. Tehát így még az öntözésről egy kicsit, hogy az hogyan lehet megoldani, hát főleg itt ugye neked rengeteg növényed van. Nagyon sok növényem van, és ez is jó egyébként, hogyha ilyen sok növényünk van, akkor egymást segítik a növények. Tehát annyira sűrű a növényzet, hogy nyáron itt egyetlen gram centi föld sem látszik ki, meg a mulcs sem látszik ki. Tehát egyrészt a mulcs réteg is védi a kiszáradást a talajt, illetve a sűrű növényzet egy saját kis mikroklímát képez. Sőt, körbe van a telek véve fákkal, tehát az is egy kis szélfogó, mikroklímajavító, úgyhogy itt heti egy öntözés bőven elegendő. Ugye azt is sokszor olvasom a Facebookon, reggel este locsolok, és mégis minden szárad. Hát egyrészt az akkor azt rosszul csinálja, mert sokszor kisadagú öntözés az csak vízpazarlás. Tehát heti egy vagy max. Kettő öntözés egy sűrű ültetésnél vastag mulcsréteg alatt biztos, hogy bőven elegendő. És te milyen vizet használsz? Vagy itt vezetékes víz van, tehát itt nincs saját futkutam. Ugye itt a Dunajúpoly Nemzeti Parkban nem is lehet kutat fúrni, vagy nagyon nehéz az engedélyeztetés, és nagyon drága lenne nagyon mélyről lefúrni. Úgyhogy én ezzel spórolok, van mellékvízmérő órán, ugye akkor a szennyvizet nem kell kifizetni, és ezzel a heti egy öntözéssel, de ez is csak akkor, hogyha kell. Tehát tavaly is augusztus végén megjött az esősebb időszak, és egészen mostanáig nem volt öntözve a kert egyáltalán. Kicsit itt is ilyen edzésben vannak a növények, tehát nincsenek elkényeztetve, aki nem bírja, az megy. Tehát itt meg vannak edzve, és ahhoz vannak szoktatva, hogy bizony keresniük kell a vizet, és a
a heti egy öntözés azért jó átáztatja jó 20 centire a talajt, ahogy ha halad lefelé, a gyökerek is követik, és így ellenállóbbak is lesznek. Úgyhogy a gyakori kisöntözéssel meg azt érik el, hogy a felső rész vizes marad, ott maradnak a gyökerek, az hamarabb kiszárad, és a növény is hamarabb kiszárad. Tehát a ritka, a nagy adagú öntözés az nagyon fontos. És mit gondolsz a permetezéssel, vagy a kártevőkkel szemben, hogyan vezetek? Ez is rövid téma lesz nálam. Mert én nem, hogy nem biokertészkedem, hanem semmit nem használok. Tehát nem az a növényvédelem, hogy nincs. Én úgy szoktam fogalmazni, hogy ilyen kis önfenntartó ökológiai rendszert próbáltam létrehozni, és most már egész jól sikerült. Akkor jönnek így kertlátogatók, vagy stáb forgatni, akkor így sokszor nyáron is hitetlenkednek, hogy nem létezik, hogy itt este titokban nem permetezgetek, mert hogy milyen szép egészséges minden. És itt tényleg ez a cél, hogy a természet önmagát egy szép kis egyensúlyt fölállít, de ahol mi belenyúlunk, tehát meglátunk egy levéltetőt, lefújjuk, akkor az a fölötte lévő összes többi, az őket elfogyasztókat is eltávolítjuk a kertből. Tehát én nagyon kétségbe esnék, ha itt nem lenne levéltető a kertemben, mert az a kb. 80 fajnak a táplálékot. Ha az a 80 faj sem lenne itt, akkor azok nem ennék meg a többi kártevőt sem. Tehát itt ezt kell figyelembe venni, hogy van levéltető, nálam is van, meg atka is van, meg imádkozó sáska, meg vincelérbogár, meg minden van itt is. Csak az a jó, hogy ez egy ilyen horror zajlik a kertben, szépen mindenki megeszi a másikat. És én ezt használom ki, hogy a legkisebb fonalférektől a legnagyobb állati gemlősökig, a borzok, az egyebek jönnek, megeszik a csigákat. Tehát szépen kialakult ez a körforgás, és nem kell permeteznem. Ugyan mondom, vannak, mi hívjuk őket kártevőnek, de ők is fontos részei a körforgásnak, és szépen egymást megeszik, és így korlába tartják. Úgyhogy nálam ez a növényvédelem. Igen, szépen ki is fejtetted. Még kicsit így az ültetéssel kapcsolatban, hogy ilyenkor tavasszal melyek azok a növények, amiket érdemes ültetni, és annak mi a menete? Igen, hát egyébként kora tavasztól egészen tél kezdetéig, tehát márciustól decemberig tart az ültetési szezon. Tehát nem kell megijedni, ha valaki mondjuk júniusban kap kedvet ültetni, akkor is bőven lehet. Nyilván akkor egy kicsit jobban oda kell figyelni, be kell áztatni a növényt, víz alá nyomni, úgy beültetni, ott is még beáztatni, vastagon bemulcsozni a környékét. De nem csak az, hogy na tavasszal lehet, és aztán kész, vagy csak ősszel. Tehát kora tavasztól tél kezdetéig nyugodtan lehet ültetni, és azt mondom, hogy ami tudatosságba belefér, és ami a kert stílusába belefér, azokat abszolút lehet. Csak erre odafigyelni, hogy nyáron nyilván több odafigyelést igényel egy nyáron ültetett növény. Uh-huh. És ugye most főleg így a kertre összpontosítottunk, de hogyha esetleg valaki szintén szereti a növényeket, de lakásban van, társasházban, ezért bent a szobában tárolja őket, ilyenkor tavasszal, a jó idő beköszöntével kivihetik esetleg az erkélyre, teraszra, benti? Abszolút. Ugye sok szobanövény, trópusi, szubtrópusi, ők szeretik is a kinti, meleg, párásabb környezetet, azt nem szeretik, és ezt rontják el nagyon sokan, mondjuk eddig bent volt a növény, fogom és kiteszi a napra. És ők ugyanúgy, mint a mi bőrünk, megég. Tehát aranybarnán a sárgára ég, mert nem szokott hozzá az UV-hez. Ugye az üveg az lefogja az UV-sugárzást, és kiteszi és megég, tehát őket szoktatni kell. Én is, ahogy kihortam most innen a leandereket, a bunkoliliumokat, az agapantuszokat, árnyékban voltak egy jó 10 napig, hozzászokott az UV-hez, és akkor megy ki a napra. Tehát szoktatni kell őket, utána már bírni fogják, de ha egyből kitesszük a napra, az, mintha mi hófehér bőrrel kiülnénk a nyári tűz a napra, és 10 percen belül pirosra égnénk, és hólyagosra égne a bőrünk, tehát ugyanígy szoktatni kell őket is. De a legtöbb szobanövény abszolút kikerülhet teraszra, erkélyre is, de azért érdemes egy kicsit ilyen védettebb, nem déli oldalra, dél felé néző oldalra, hanem van egy keleti, délkeleti, vagy egy nagyon nyugat, észak-nyugati teraszunk van, akkor oda bátran ki lehet tenni ezeket, szoktatás után. Ha már így beszélgettünk erről, hogy ugye mit érdemes figyelni, meg említetted, hogy mik a hibák, vagy problémák, amik esetleg előfordulnak, aztán, hogyha valaki mondjuk megkeres és tanácsot kér tőled, vagy valamit elvétett, akkor mi az a leggyakoribb példa, amit felhoz? Tehát miben hibáznak a legtöbbször a kezdőkertészek? Húha, hát nehéz választani. Talán a nem megfelelő növényválasztás. Tehát látom én is akár a barkácsáruházakban, a kertészetekben is, hogy ámulják, ha nem ide van, nem a mi éghajlatunkra való növényeket.
akár tényleg az, mindig az azálea rododendron példával jövök, vagy akár az áfonya. Hát szerintem az a kertészeteknek a legnagyobb bevétel, mert minden évben megveszik, és az hűvös, párás nyarat szeret. Na hát az most hol van itt hűvös, párás nyár? Az Alpokba, meg a Kárpátokba, az odavaló, tehát 2000 méter fölötti helyekre. Lehet cserébe vele szórakozni, próbálgatni savanyú talajba, de a tőzeges talaj az megint egy nagy környezetkárosítás, a tőzeglápoknak a felszámolása. Tehát ezt így mehetne tovább vinni, hogy az nem csak az a baj, hogy elpusztul az áfonya, hanem környezetkárosító a tőzeg bányászata. Tehát ez nem ide való. Itt van ribizling, málnánk, szeder, a fanyarka, szuper jó növényeink, amik viszont nagy sikerélményt okoznak már rögtön, és nem kell velük szórakozni. Úgyhogy talán ez a legnagyobb hiba, hogy a nem tudatos növényválasztás okozta pusztulások és hiánybetegségek, kiszáradások. Úgyhogy talán ez a leggyakoribb kérdés. Így neked a munkád során mi volt a legnagyobb tapasztalatod így a kertészet szempontjából? Hát talán tényleg, amit így próbáltam itt is így átadni, hogy mindig a természet győz. Tehát mi hiába akarunk áfonyát, ha ő úgy gondolja az időjárás és az éghajlatunk is a természet, hogy ő nem ide való, akkor ő fog győzni. Tehát mi próbálkozhatunk egy-két évig elhúzni és megtartani, de végérvényesen mindig a természet győz, és így is van rendben. Nekünk azt kell kihasználni, vagy megfigyelni, hogy ő a környékünkön akár mi szeret, mi működik jól, akár a szomszédoknál mi működik jól, és azt telepítsük a kertbe. Tehát ezt kell figyelembe venni, hogy ő egy nagy okosság, és ő fogja végén győzni, és ezt kihasználva lemásolni, hogy nálam mi működik jól, és azt behozni a mi kertjeinkbe. Ugye már nagyon sokat tanultál, és főleg egy tapasztalatot is szereztél az elmúlt évek alatt. De hogy van-e még tervben bármi, amit a kertészet szempontjából még szeretném megtanulni, kipróbálni? Oh, persze, hát rengeteg. Ez olyan, mint a nyelvtanulás, hogy mikor már azt hittem pár év után, hogy sem tudok angolul, minél jobban beleástam magam, annál jobban láttam, hogy még semmit nem tudok. Ilyen a kertészkedés is, hogy kinyitunk egy ajtót, és nyílik másik öt. De én ebben az ökotudatos, környezettudatos kertészkedésben szeretnék még tovább fejlődni, és látom, hogy nagyon működik, sőt azt mondom, hogy csak ez működik. Tehát aki állandóan ás és szánt és kapál, rengeteg munka, és mégsem olyan eredménnyel, még én itt csak itt üldök, élek, és örömmunkákat végzek, és mégis sokkal szebb a kertem. Tehát ezt remélem, hogy egyre többen föl eszmélnek erre, hogy nem az állandó kitakarítás, lepermetezés, műtrágyázás az út, az egy nagy tévút volt, nagyon nem is működik már, hanem ez a környezettudatos, a természettel együtt való kertészkedés. És nem feltétlen kell minden növény, vagy például nálam is vannak a rétről bejött cickafar, boglárka, erdei turbolya, a gyönyörű dísznövények kis, és hogy gyönyörűen működnek az ágyásban, hát miért szedném ki őket? Tehát ez a beengedem egy kicsit a természetet, és ők ilyen maga kertészkedje helyettem. Tényleg egy szívvel gratulálok neked mindehhez, hogy egy ennyire csodálatos kertet létrehoztál, és amilyen hozzáállással műveled ezt, mert ez tényleg így lehengerdő. Köszönöm, és az a cél, hogy tényleg minél többen ezt tegyék, mert ez jó lesz a természetnek, jót teszünk a madárvilágnak, rovarvilágnak, meg hát magunknak is. És végül, de nem utolsó sorban, te magad hogyan fogalmaznád meg így az arsz poétikádat, vagy mi az, ami előre visz téged, mi az, ami még mindig motivál ebben a szakmában? Hát igazából amiket most elmondtam, de tényleg ez, hogy én nagyon szeretem a természetet. Amikor van egy kis időm, biztos, hogy túrázni megyek, biciklizni megyek, futni megyek, és azt szeretném, hogy visszakerüljön a természet egészsége, vagy legalább ne romboljuk tovább. És ne harcoljunk ellene, hanem vele együtt kertészkedve a flórát és faunát, legalább nem gátolva, én kicsit építem is őket, és beengedem tényleg a kertbe, tehát az ő segítségüket kihasználva kertészkedjünk. És a kertben boldogság terem, ezt Gyula Iván mondta, meg Márki szokta, de szerintem ez egy remek mondat, és ezt a célt a szemünk előtt tartva, ne a munkát lássuk, hanem a boldogságot a kertben.